Sziasztok, én megmondjuk itt lennék egy olyan videóval, ami nem más, mint egy cséguládni csakatás lennek annak a szerverén. Ugye, hát én itt már régebb óta játszok, ugye Dragon vagyok, ugye ez 1 milliós rang, illetve most is van 1.403.880 dollárom. Úgyhogy kezdjük el, ugye venni kell ilyen prizmát. Ez hogy van? Aha. Hát nem tudom, vegyünk így 25-öt. És ugye az elején mondtam, hogy mennyivel kezdtem, illetve meg is mutattam, és akkor ezt az egyet kinyitom, utána pedig gyorsítási zene lesz a videó alatt, a végén pedig mi lesz? Eladjuk az összeset, olyankor már visszajön a mikrofon is, és akkor már... nyitottunk egy VP-t, az jó. És akkor megnézzük, hogy mennyi volt azelőtt, és mennyi van most, szóval, hogy nyertem el, vagy veszteségem el belőle. Szóval, jó szórakozást! Sziasztok! Hát akkor itt is lennék, annak örülök, hogy nyitottunk 2 VP-t, mert az jó, de viszont annak nem, hogy nem nyitottam egyetlen egy Good Knife-ot se a 22 ládából. Na mindegy, és akkor adjuk el. És el lett adva, még egy van. De ezt itt nem tudom, szóval tudom, a lobby van per lobby. Tudjuk, hogy a Desert Eagle-t is a kés nem lehet eladni, ezt már csak a lobbyban lehet. Köszönjük a megértést. És hol a lobby? A lobby az, ahol bejelentkezel. Nem? Nem jól tudom? Eltűnt a kezemből a cucc. Visszakapom. Szóval én nem tudom kivenni a cuccot. És itt. Hát de azért napi ajándék. Aha, nem tudom. Ez nem a lobby. Na mindegy, nyissunk egy ilyet is, hogyha már itt vagyunk. És azt majd eladom valahogy, vagy valahol, hát nem tudom. És a végén lesz a videónak 2 kép, hogy meg tudjátok nézni, hogy keresem vele vagy nem. Szóval, figyeltem volt, sziasztok!